Üdvözlök mindenkit, sziasztok! A mai napon a Kiskunsági Öntöző főcsatornán fogok horgászni. Ezt a nagyon szép tavaszi időt szeretném kihasználni egy finom szerelékes pontyozással. Úgy gondolom, hogy a vízállás és az időjárás is kedvez majd ennek. Néhányszor már jártam itt idén, sajnos akkor betliztem, bízom benne, hogy ma több szerencsével járok. Hogyha érdekel egy tavaszi, finom szerelékes pontyhorgászat a Kiskunságin, tarts velem! Az elmúlt években többször jártam ezen a szakaszon, úgy gondolom, hogy sikerült már valamennyire kiismernem. Azért választottam konkrétan ezt a mai helyet, mert úgy gondolom, hogy ez a legkedvezőbb a halfogásra. Előttem valamennyire leszűkül a csatorna. Ezt a néhány méternyi szakaszt egy eskonyar előzi meg, ami egy nagyobb öblöt képez, és folyásiránnyal lefelé pedig ismételten kitágul a csatorna. Itt viszonylag kevés horgászhely van, kevésbé zavartak a halak, ezért szeretek itt horgászni. Magas vízállás miatt jól érzékelhető a sodrás, bőven van uszadék is. Nagyon kecsegtető lenne a szemközti nádast meghorgászni, az ottani sekély részt, viszont annyi törmelék van, hogy néhány percnél tovább nem tudnám benhagyni a szerelékemet. Ezért azt a taktikát választottam, hogy hozzám közelebb eső részre fogok majd bedobni, és erre valamennyi etetést fogok majd csúzlival belőni. Alapvetően 2 botot hoztam magammal, arra számítottam, hogy nem sok kapásom lesz, erre az eddigi horgászat szerencsére rácáfolt. Az egyik botomon rövid előkével horgászom, míg a másikkal hosszú előkével igyekszem keresni az etetés alatt lévő óvatosabb halakat. A rövid előkés végszerelékre etetőanyagot is fogok majd tenni, és modern pontyos csalikat fogok használni. Úgy tapasztaltam, hogy a mederfenéken van némi hínár, vagy pedig növényi származék, ezért jobb, hogyha valamennyivel kiemelem a csalit. Mind a 2 végszereléken a saját tervezésű súlyaim vannak, egy inline és egy outline súlyt használok. Az inline súly az 60 g-os, az outline pedig 40 g-os, mindkét változat ólommentes. Egy non-toxikus acélbeton hibrid keverék adja meg a súlyát. Az elmúlt évek horgászatai inspiráltak arra, hogy ezeket az eszközöket kifejlesszem. Pontosan ezekre a horgászatokra terveztem őket. Nagyon örülök neki, hogy sikerült egy ilyen végfázisba érnem, és hamarosan elérhetőek lesznek majd a webshopomon.
Ez a horgászathoz egy River Carp nevű etetőanyagot választottam. A folyóvízben nem lenne jó, hogyha az apró szemcséket gyorsan elsodorná a víz, sokkal inkább egy nagyobb szemcsés etetőanyagra volt szükségem. Ez nem csak folyóvízen használható, ezek a lassan áramló csatornákon is teljesen megfelelő etetőanyag. 1 kg-nyit kevertem be, úgy gondolom, hogy ez bőven elég lesz ez a horgászathoz. Egy nagyon kevés süllyedő angol morzsát tettem még hozzá, egyéb másra azt gondolom, hogy nincs szükség. Ez mellett még, hogy itt tartsam a halakat, csúzlival csemege kukoricát lövök be. Úgy gondolom, hogy ez az etetőanyagos, csúzlis etetés, ez kifejezetten alkalmas ebben az időszakban. Hogyha szeretnék több tápanyagot bejuttatni a halak számára, akkor nem kell folyamatosan a gombócokkal újra dobnom, azoknak viszonylag nagyobb hangja van vízbeérkezéskor, lehet azért valamennyire érzékelni a csobbanást. Ezzel szemben a vízbeérkező kukoricák hangja akár még csábító is lehet a halak számára, így meglehetősen csöndesen tudok horgászni. Mindkét végszerelékem roppant egyszerű, mondhatnám, hogy a szokásos módon szereltem fel őket. A különbség igazából csak magában a súly felhasználásában van, de mind a kettőn fölül van egy gumiütköző, alul egy gumigyöngy, egy forgó, és abba csatlakoztattam bele a horogelőkémet. Mivel hogy az egyik súly az inline, a másik pedig outline, az inline súlyt értelemszerűen úgy használom, hogy átfűzöm rajta a damilt. Ez a rövid előkés végszerelékemhez tökéletesen passzol, a hosszú előkés végszerelékemen pedig van egy forgó, és akkor arra teszem rá a súlyt. A hosszú előkés szerelékemre azért lehet szükség, mert ugye az etetés alatt vannak esetleg óvatosabb halak, ezzel könnyebben meg tudom fogni, többet tudok vele dobni, kisebbet csobban ez a kisméretű súly, az óvatosabb halakat sem riasztja el. Csali terén bőven van alternatívám. Én háromféle csalit hoztam ma magammal, 2 pop-upot és egy waftert, ezeket fogom majd próbálgatni. Hát az eddigi tapasztalatok alapján igazából nagy különbséget nem tapasztaltam, mert mindegyikkel sikerült halat fognom. Talán a wafter az, ami a nagyobb halakat adta, de aztán lehet, hogy csak szerencsém volt. A hosszú előkész szerelékemen kizárólag csemege kukoricával terveztem csalizni, tehát ebben túl sok trükk igazából nincsen. A csemege kukoricához még talán annyit érdemes hozzáfűznöm, hogy érdemes rá annyi vizet tenni, hogy az ellepje. Így egyrészt meg lehet találni a könnyebb szemeket, másrészt nem lesz olyan ragadós, illetve nem levegősödik fel, lesüllyed majd a mederfenékre, így sokkal jobban lehet használni. Egy baj van ezzel a mai horgászattal, hogy hamarosan véget ér. De nem panaszkodhatok,
több szép halat is fogtam, nagyon szép volt az idő, nagyon jól sikerült, izgalmas horgászaton vagyok túl. Nem is volt szükség 2 botra, a horgászat nagy részében csak a rövid előkés bottal horgáztam, ezzel is bőségesen fogtam halat. Fontos megemlítenem, hogy legutóbb, amikor itt voltam, akkor bár halat nem fogtam, de nagyon sok szemetet összeszedtem és elvittem magammal. Ennek ellenére most mégiscsak találtam szemetet, ami frissen került ide. Most ezt is összeszedem, elviszem magammal, bízva abba, hogy legközelebb már nem találok itt semmilyen szemetet. Ugyanígy a megmaradt etetőanyagomat is, mert nem volt szükség az összes etetőanyagomra, azt is elviszem haza magammal, nem öntöm bele a vízbe. Örülök, hogy együtt horgáztunk ma. Menjetek ti is horgászni, fogjatok sok halat, de vigyázzatok a természetre. Találkozunk legközelebb is, addig is görbüljön, sziasztok!